Mozgásból, Szebi! És onnan egy reburt mehet! Feszítsd le először! Feszítsd le! Tedd le, ha... Hátra az ajt! Hátra, vedd ki le! Húzd össze! Csomagot! Szembe vele még! Mehet, nincs pontja! Húzod! És emeld a segged! Tartsd ott tusba! Tarts a tusba! Húzzad a fejét! Jobb föl, rúgjátok a lábba! Rúgd szét a lábát! Kezedtel is! Rúgd szét! Állj fel, Szebi! 4-2, még jól vagy! Talpra, Szebi! Állás! Fogd meg, ne ugráljon! Csuklóról fogd meg! Mehet! Nem fölülről nyúljál! Húzd ki a kezed először! Húzd ki a kezét és indulj el arra az irányba! Csúszd le először! Maradj meg! Maradj lent, Szebi! Nyújts hátra a lábad! Szebi, maradj lent! Maradj ott! Ne tudja a fejét kiemelni! Húzod! Szembe vele! És szembe vele, Szebi! Elbaszta. De még ezt megcsinálja. Állás! 6-2, akció kell, Szebi, kell az akció! Előre a kezedet, kell az akció lentről! Menjél, Szebi! Csúsz le róla, Szebi! Hátra! Tedd be a kezed, csúsz le róla! Most Told el a fejét! Gyere balra! Balra, Szebi! Tedd a kezét, told ki a térdednél! Húzod! Szedd, és bukfenc bele! Össze! És bukfenc bele! Most állítja fel, amikor akció. Hát igen, de lejárt az idő. Ez tus, igen. Hát majdnem betusolta a Szebi, onnan majdnem betusolta ő, Szebi. A gatyádat igazíts meg! Szebi, ezt meg tudod fordítani, fejben ne omolj össze! Szebi, fejben ne omolj össze, meg tudod csinálni. Mehetsz be! Fektest hastra, húzd ki! Még egyet! Ez állásból volt! Jó. Akkor húzd össze, honnan nyújtál! Te akaszd be a lábad, tedd be a lábak közé! A lábad tedd be a lábak közé! Maradj ott, Maradj rajta! Állás! Még kell 2, Szebi! Még kell 2! Ne avval foglalkozz! Gyerünk! Kicsiket! Állj! A 2. Kicsit, mert beakadt a lábad, Szebi! Mozdulj ott meg! Fogjál vissza a lábra! És bukfent! Tus! Tartsad! Szép! Amerikai, esze neked. Ne sírjál, van ez így. Balkán. Ez más vérvonal.